Sziasztok! Ez a két pohár paradicsomlevet rejt. Egyik, ez a bolti, ez pedig az általam készített paradicsomlé. Igazából ez a bolti is egész jó minőségű, hisz 99%-ban paradicsomlevet tartalmaz, paradicsomsűrítményt, jelentsen is ez bármit, ez pedig 100% paradicsom, pontosítok 99,9% paradicsom, mert ebbe is tettem ízesítést. Nem rossz, minden szentnek maga felé húz a keze. Bevallom őszintén, ez se rossz. Ez egy kicsit gazdagabb szerintem, ez pedig sokkal lágyabb, letisztultabb. Azt szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan tudtok ilyen paradicsomlevet készíteni, egy kis csavarral természetesen. Na és hogy hogyan tudunk jó paradicsomlevet csinálni, finom paradicsomlevet csinálni? Hát első lépés is kell viszonylag sok paradicsom, és az a jó, hogyha minél változatosabb. Látjátok, van itt ilyen koktélszerű, ez ilyen cseresznye paradicsom, van egy fekete paradicsom is benne, meg még nagyon az alján vannak még ilyen nagyobb paradicsomok, és hogyha ezeket mind összeszedtük, akkor jó alaposan meg kell mosni, és el kell kezdeni azokat a részeket kivágni, amelyek olyan anyagokat tartalmazhatnak, ami nem megfelelő a paradicsom léhez, azaz ezt a szár csatlakozást ezt mindenképpen vágjuk ki, a sérülést mindenképpen vágjuk ki, és nézzük át jó alaposan, és ha ez megvan, akkor pedig hát össze kell vágni. Én ezt a paradicsomot, ezt így félbevágom első körbe, és ez a fele, ez kell máshova. Ezt a felét viszont apró darabokra fogom vágni. Nem pucolom meg jelen pillanatban, azt ide fogom beletenni. Az ilyen nagy paradicsomokat, vagy a nagyobb bacska paradicsomokat pedig ugyanúgy kivágjuk ezt a zöld részét, és megy összevágásra ebbe a nagy edénybe. Na és amiért félre raktam néhány nagyobb paradicsomot? Mert ezeket bizony most airfryerbe meg fogom egy kicsit pirítani, kicsit sütni, és azt meg külön elkezdem majd főzni, és a kettőt a végén össze fogom keverni, mert ez a kis extraság, ez bizony ad nekünk egy olyan kis füstös, kormos, karsztos ízt, ami nagyon-nagyon finommá teszi a paradicsomlevünket. De rakjuk is bele az airfryerbe. Én manuálba szoktam 180 fokot, 15 percet, és mehet a sütés. Közben természetesen el kell kezdeni majd a paradicsomokat melegíteni, és azért nem először passzíroztam le, és utána melegítettem meg, mert sokkal gyorsabban le fogod tudni passzírozni, hogyha megmelegíted, és sokkal egyszerűbb dolgod lesz, és az ízek, amelyek a héjában vannak, azok át fognak kerülni a paradicsomba, szóval mindenképpen most először egyet kell forralni ezen a paradicsomon. Amikor már látjátok, hogy ilyen jól levet engedett, és azt is látjátok, hogy már így meg van pöndörödve a paradicsomnak a héja, akkor érdemes megállni, és a passzírozónak átadni a helyet. Na hát próbálok egy kis rendszert is csinálni, ez az, amit megfőztünk, ide kerül majd a paradicsom passzírozóból a paradicsomlé, ide a héja, a magja, ide meg majd elkezdem gyűjteni a levet, nagy valószínűséggel elég lesz ez a 3 literes kis edény, majd álljunk neki. Ilyenkor nagyon óvatosan dolgozunk, mert a paradicsom, amit most megmelegítettünk, az forró. Nagyon-nagyon könnyedén lehet vele dolgozni, és nagyon-nagyon jól működik ez a megmelegítéses módszer. Na és itt van a sült paradicsom. Ti nem érzitek, de én imádom a sült paradicsomnak az illatát, és ez nagyon-nagyon jól hozza. Van egy kis pörtös rész is, az szerintem csak extra bele. És most ezt ugyanúgy, mint a másik paradicsomot, le kell passzírozni a paradicsom passzírozón. Egy kicsit azért érdemes összevágni, mert így azért nem biztos, hogy belefér a passzírozógépbe. De higgyétek el, ez akkora extrát ad a paradicsomlének, ami semmi mással nem pótolható. Na hát, hogyha elkészültünk a passzírozással, akkor természetesen a magokat és a héjakat azt szerintem nem kell kidobni. Erről mutattam annó régebben egy olyan videót, hogyha ezt valahogy megszállítjátok, vagy napon 2 darab konyharuha között, vagy asztalógépen, stb. Egy kis sót hozzáadva tökéletes fűszer lesz ez a paradicsomhéj, meg ez a mag. Szerintem azt nem kell kidobni. Viszont én most szoktam ízesíteni körülbelül 2-3
csipelt kis sót rakok hozzá, egy nagyon minimális őrölt fekete borsot, azt természetesen majd belekeverem, és utána ezzel én elkészülök. Mindegyik csak opcionális, mert maga a paradicsomlé savassága és a hőhatást tudja tartósítani. Nem szükséges bele se a só, se a bors, se bazsalikom, mert azt is lehetne belerakni, de én szeretem benne az ízét, sőt, még fokhagymát is lehetne beletenni, de így szerintem tökéletes, mert utólag mind a 3 fűszer belerakható. És most, hogy felforraltuk, látjátok, egy kicsit habos is lett, ezzel semmi gond nincsen, ilyenkor vissza kell venni a erősségéből ennek a főző alkalmatosságnak. Szóval fel kell tölteni az üvegeket. Arra nagyon-nagyon figyeljünk, hogy jól kimosott üvegek legyenek lefertőtlenítve. Én mindig mondtam, hogy jó, hogyha sütőbe egy jó fél órát, 3-4 órát 90 fokon tárolod az üveget, a kimosott üveget, és ezzel tökéletesen tudod biztosítani neki a fertőtlenítést. Természetesen óvatosan kell feltölteni, nehogy véletlenül az üveg elrepedjen a hőhatástól, de elméletileg az üveg is azért viszonylag meleg, nem akkora hősok neki, most a paradicsomlé. Eltelt 24 óra, ez a 2 üveg sikeredett abból a rengeteg paradicsomból, körülbelül 2 liter. Csurig volt töltve, ez látszódik, és a hőhatás miatt, ugyebár összeesett, 24-48 óráig mindenképpen dúszba kell tartani, és hát én javaslom a celofánt, mert akármennyire jól mossátok ki az üvegnek a tetejét, szerintem a celofán a legbiztosabb módszer. Azon se lepődjetek meg, hogy elkezd elválni a savó része és a húsos része. Egy kicsit ilyen áttetsző, opálos folyadék fog a tetején létrejönni, de ez emiatt nem kell aggódni, nincs vele probléma, felhasználás előtt össze kell rázni. Remélem tudtam nektek újat mutatni, mindenképpen próbáljátok ki a sült paradicsomos részt is, mert szerintem nagyon-nagyon finommá teszi a paradicsomlevet. Ha van véleményetek, ötletetek, hogy hogyan lehet még finomabbá tenni a paradicsomlevet, kérlek kommentbe osszátok meg. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Sziasztok!